Sziasztok! A mai videóban meg fogom nektek mutatni, hogy számítógépre hogyan töltsetek fel androidos játékokat. Google Chrome. Google, itt van, itt látjátok, beírtok azt, hogy ott van, enter, ott van, Loose game on PC, Mac, Android, emulator and ilyen. Erre itt rányomtok. Jaj, agre. Szóval. Nem is van. Jaj. English. Magyar, léci. Ott. Ha rámentek. Letölti. Megnyitjátok. Elfogadjátok. Itt is erre nyomtok. Mert el fogom törölni. Szóval letölti. Mondom, letölti. És innentől már csak bejelentkeztek a Google Play-be, és letöltitek. Sziasztok! És a végére egy jó kis... Na, a végére így fogunk elbúcsúzni egy ilyen zenére. Sziasztok! Just in the backseat, we move, put my feet up, hot feeling.